Jó reggelt! Találós kérdéssel kezdünk. Mit csinálunk most? Látni, hogy magyar autó. Szeretjük nagyon. Ez egy Vitara. Elég jól felszerelt, mert automataváltós, összkerekes, gyakorlatilag szerintem ez a fullos belőle. Ugye nagy szervizem van, annyival már előre alattunk, hogy lecseréltük az olajszűrőt, leengedtük az olajat, vissza is tettük új temítéssel a leeresztőcsavart. Automataváltóba is cserélünk olajat, ugye ezt is már kiengedtük, ezzel még lesz dolgunk. Itt látni, hogy itt csavarban a csavar van, ugye ez egy ilyen búvárcsövet veszünk ki a nagy csavarral, a kicsivel meg a búvárcsövet nyitjuk ki. Ugye ezzel a nagyjal kell leengedni a teljes olajtöltetet belőle, illetve a teljes az azt jelenti, hogy ez 6 valamennyivel van töltve gyárilag, de itt 4-et lehet kiengedni. Hát most azt a 4 litert fogjuk lecserélni. Ugye ezzel kiengedjük, majd amikor feltöltjük föntről, akkor ezzel a kis csavarral a búvárcsőnek ugye ezt a búvárcsövet nyitjuk ki ezzel. És ami a búvárcsövön túl van töltve, az fog itt kifolyni. Ugye ezt majd akkor kell megnézzük, amikor már, ha jól emlékszem, megnéztem a diakba, 65 fokra föl van melegítve az olaj. Jó, úgyhogy ezen automataváltó olajcsere lesz. Osztóműbe is lecseréljük, meg a diffibe is. Sehol nincs szivárgás, nagyon patika állapotban van az autó. Ellenőriztük már a féket, futóművet, a fékbetét, féktárcsa is jó, mindenhol fékfolyadékot cserélünk, ugye azt 2 évente kell autóknál általában. De itt is látni, hogy egy rozsdafolt nincs az autón, 19-es évjáratú, 100 000 kilométer van benne most. Úgyhogy patika állapotban van. Olajból vettünk mintát, az viszont már nem volt szép, ez az automataváltó olaj. Itt látni, hogy milyen. Ez lesz benne. Jó, fontos ilyenkor nyilván, hogy minden paraméterre megfeleljen az előírásnak. Ide leteszem mellé. Ugye ez így néz ki. Ez egy kicsit sötét már. Úgyhogy ennek ideje volt. Valószínű, hogy még nem volt benne, mint ahogy a többi egységbe sem, osztóműbe, diffibe. Úgyhogy ezt most megérdemli. És akkor ez gyakorlatilag még 100 000-et így el fog szaladni. És nem is számítunk nagy meghibásodásra, mert ezek elég jó autók. Költséghatékonyak és tényleg jók.